Év után újra lesz magyar lovas az olimpián, ugyanis utoljára a lovastus a szakákban 1996-ban volt magyar induló. Kajzinger Balázs régóta Németországban él, és egy hosszú, igen nehéz kvalifikációs sorozat után harcolta ki az indulás jogát. Az atlantai olimpián annó egyéniben Nemtin Anita, csapatban pedig a hercegfalvi Tibor, Schaller Gábor, Sós Attila és Tuska Pál fémjelzett kvartett képviselte hazánkat. Valószínűleg akkor még kevesen gondolták, hogy a következő magyar lovasra majdnem 3 évtizedet kell várni. És íme Clover, valamint a zalaegerszegi születésű Kajzinger Balázs, aki a maga 45 évével várhatóan a magyar küldöttség legidősebb tagja lesz. És lehet, hogy ennek a kornak is köszönheti azt, hogy nem rak magára plusz terhet az ötkarikás játékok miatt. Nekem ez olyan nem is tudom, mert nem, most nyilván itt a hivatalos lett a kvótaszerzés is, meg minden. Most így egy kicsit talán jobban, de eddig én így nagyon el se hittem meg. Én erre nem is tudom, erre úgy gondolok, hogy ez egy nagy dolog, de igazából ez is csak egy verseny. Clover a legjobb korban van, hiszen most 11 éves. Balázs pedig minden gondolatát ismeri társának, hiszen 3,5 éves kora óta lovagolja. Vidám ló, szóval egy vidám, okos ló, meg érdeklődő, szóval foglalkozni kell vele, sokat szórakozok vele a boxba és a karámba, és hogyha kim van legelőn, akkor lehet vele játszani. Lovaglásnál is koncentrált. Lovasa szerint az oldenburgi ló erre a szakágra született. Igazából, ha ezt a lovat megnézed, szóval ez úgy néz ki ez a ló, mint egy kis quarter horse. 164 centi, nagyon jó fara van, széles szüge van, nagy tüdeje valószínű. De olyan szíve van, hogy ő az életében, amióta megy, egyszer volt hibánk, egyszer hibáztunk egy versenyen. A lovastus a díjlovaglásból, díjugratásból és tereplovaglásból áll. Az olimpia pedig az egyik legnehezebb, úgynevezett 5 csillagos verseny lesz. Én szeretném tisztességesen, amilyen formában ló akkor lesz, azt minden 3 részfeladatba kihozni belőle, és majd meglátjuk az, mire lesz elég. Nyilván ló maradjon egészséges, minden klappoljon, érted, azt majd meglátjuk, hogy az mire lesz elég. Én nem akarok semmi, hogy így meg úgy örüljünk. Tehát én örülök neki, hogy ez a program lehetővé tette ezt, érted, ez az olimpiai felkészítő program, a Lovasszövetségnek a programja, hogy idáig eljuthassunk. Az ötkarikás játékok militáris számát a mese szép Versailles kastély parkjában rendezik majd, és talán könnyítő tényező lehet, hogy a magyar lovas indult már olyan versenyen, amelynek a pályaépítője Pierre Le Goupil volt. Lehet, hogy annyira nem lesz gyors pálya, de technikás biztos, hogy ott ilyen Aachen jellegű. Mert Aachen is olyan, hogy nagyon sokszor van időhiba, mert egy annyira kacsfaringós, meg azért nem... Én nem tudom, erre gondolok, meg ismerjük, én ismerem a pályaépítőt, a Pierre az nagyon, az egy művész, érted, ez egy komoly pályát fog építeni, biztos vagyok benne. Szóval az ott meg lesz húzva, aminek meg kell, a szélesség, magasság, technika, az biztos, hogy meg lesz csinálva. A párizsi olimpiát július 26-a és augusztus 11-e között rendezik. A magunk részéről azt kívánjuk Balázsnak, hogy minden úgy sikerüljön, ahogy eltervezi, és ha a szerencse is mellette áll majd, akkor pedig írjon történelmet lovastus a szakákban.